Üdvözlök mindenkit! A Headcrusher Underground zenei magazin harmadik adását láthatjátok. Kisebb nyári szünet után újra itt vagyunk. Köszönjük szépen a rengeteg visszajelzést és megkeresést az adással kapcsolatban. Várjuk véleményeiteket továbbra is. Elérhettek minket a Facebookon és YouTube csatornánkon is. Jó szórakozást a harmadik felvonáshoz! Nem olyan rég Budapesten jártunk, ahol is bebocsájtást nyerhettünk a Péceli Witchcraft zenekar próbatermébe. A srácok nem sűrűn adnak interjút, de velünk kivételt tettek. Az idén már 20 éves banda, 2 alaptagjával, a gitáros Winterlorddal és az énekes Angmárral beszélgettünk. Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit. Biztos vagyok benne, hogy a következő vendégeinket nem kell megmutatni mindenkinek. A hazai black metal underground élet egyik legismertebb zenekara, idén 20 éves. Ők nem más, mint a Péceli Witchcraft. Üdvözöllek benneteket. Szia! Sziasztok! Szevasztok! Nem sűrűn szoktatok interjút adni. Nem. Ilyet meg végképp. Megtisztelve érzem magam. És nagyon szépen köszönöm, hogy lehetőséget adtatok, hogy ez a minimum. itt lehessünk. Marha jó a műsor. Köszönöm szépen. Első kérdésem az lenne, hogy sokan arra esküsznek, hogy rengeteg koncertet adnak, majd minden hétvégén játszanak. Ti ennek szöges ellentétei vagytok. Egy évben maximum 1 vagy 2 koncert. Hogy jött ez a koncepció? Hát sehogy, mert ennyihez van kedvünk. Igen. Hát körülbelül már... Tehát, hogyha 2 kedvenc zenekaromat vesszük, a Bátorit és a Darkthront, a 2 legjobb black metal zenekar a világon, Bátor és Darkthront, mert Bátor az első, Darkthront a második, utána meg mindenki más, és szerintem egy kezemmel meg tudom számolni a koncertek számát, tehát, és nem, szerintem ez nem kell hozzá, szerintem ez csak ront az egészen. Tehát én nem vagyok ennek a híve, meg nem is fogunk ezen változtatni, tehát hogy nem lesz több koncert, tehát most lesz majd egy novemberben, amikor 20 éves lesz a banda, és itt lesz a Kék Lyukba, de tehát, hogy a Bátor szerintem nem is adott talán egy garázs koncert, igen, volt talán valami Nem is látom értelmét. meg nincs is értelme, tehát hogyha te egy jó zenét csinálsz, nem mint mi azt csinálnánk, de én nem látom értelmét ezt, hogy minden héten játszunk és mindenhol játszunk, meg nem. Én szerintem ez nem. Tehát ez egy black metalnak ez nem. Én nem, szerintem nem tesz jót. Más egy death, lehet, hogy egy death metalnak marha jót tesz, meg lehet, hogy nekünk is jót tesz. De akkor nem tesz szerintem jót. semmi. Hát de mindegy, szerintem a sok koncert nem jó. Mondjuk, hogyha turné van, hát más, ugye, mert mi jövünk, megyünk ide-oda, ja. Akár külföld, de most Pesten, főleg Pesten jönnek össze. Jó, hát régen voltunk mindenhol, Berlintől kezdve, a franc tudja, de az épp elég volt. Meg is halnánk szerintem egy ilyen 1 hónapos turnén. De én nem, tehát nekem az nem előny, hogyha mondjuk valakinek van 80 millió koncertje. Megszokják, tudod? Nem. Minek megy el? Múlt héten látszál. Minek lesz? De nem, tehát mit akarok mondani, hogy nekem mindig a Bátor is lebegett a szemem előtt, mint a legnagyobb, ami valaha létezett, és nekem az alap. Tehát, hogy nem utánzom, meg semmi ilyesmi, csak így az ember szereti ezt így próbálkozik olyat csinálni. Nem fog sikerülni, mert nem fog sikerülni, se egy Return-t összehozni, se egy Bloodfeather-et, meg se egy Bátorit, vagy semmit nem sikerül összehozni. És
épp ez, hogy felvíznek jut, ilyenkor mindig eszembe a mondása, hogy mi a fasznak zenélünk, mert már ezeket megcsinálták. Igen. Tehát azt mondom, hogy nekem ez tökéletes, ahogy így működik, meg gondolom neked is. Tehát így ez teljesen jó. Most télen valamikor fölveszük az új anyagot, aztán kész. De hát én nem is szeretek így nagyon sokat koncertálni, bőven elég. Most márciusban volt a Iszvindes probléma. 5 órát késtek, nem jött a busz, a nyomorultak, de tök mindegy, mi lazúztuk és akkor kész. Tehát én nem szeretnék egy ilyen turnén se részt venni. Ha jól tudom, akkor már készen van, vagy készülő félben van a következő kiadványotok, ami egy ilyen érdekes dolog lesz. Ti játszotok egy baráti zenekartól, és ők játszanak fordítva. Nyugodtan mondhatod. Igen, tehát ez az Age of Agony. Split, igen. Mit lehet erről tudni, hogy jött az ötlet, és hogy áll jelenleg ez a sztori? Hát ezt így józan pillanatomban kitaláltam még Total War Festen, beszéltem a Balázsékkal, és írtam megült ez az ötlet, hogy szerintem ez egy tök fasza lenne, mert még ilyen nem volt. És azonnal persze, hogy ne. És teljesen jó lett, kész is van, minden készen, borító, mindenféle franc, már csak a KG-re várunk, hogy mikor adja ki. Hard Distro. Igen, a Neverheard. Erről jön ki, amikor lesz a igen, a november 12. November 12. Igen, akkor igen, elvileg, de hát ja. Szerintem azért csak hamarabb, mert mi a fasz, nem tudunk. Na mindegy, tehát úgy, hogy a Agóni játszik 2 visszámot, mi meg 2 Agóni számot. És akkor ez teljesen kis fasz lesz. Igen, egy split, igen, bakeri, 9-es lemez. Igen. Ja. Hát még azt tudja, hogy mit mond a Káger, mert még utána lehet, hogy lesz még valami plusz kazetta, vagy a franc tudja, de eddig kis lemez az egész. És teljesen jó, tehát 5-ös. A Witch mellett számos más produkcióban is részt vettetek korábban, meg mellette is, ugye neked van a Hollóének. Erről egy picit részletesebben azoknak, akik nem tudnák, hogy mi ez. Ez ilyen középkori zene. Hát ez egy igen. Hát, középkori zene, de nem feltétlenül teljesen autentikus középkori zene, hanem hát ilyen PR punkos, nem szeretem a punk zenét minden mellett, de mondhatjuk inkább a punkos, ilyen ösztönös középkori zene, ami félig autentikus, félig pedig az, amit mi teszünk hozzá. Úgyhogy nekem ugye az egész nyaram az elmegy ezzel, szeretem csinálni, járom vele a világot jobbra-balra, és amikor ugye ősszel befejeződik a turné, akkor jön a Witch, akkor írulnak a lemez, ugye, vagy akár az Unholy Blasphemies, ami a másik. Neked volt korábban egy olyan szereplésed, hogy Heroic? Abban csak beugrottam. Az megy még, vége van már? Hát ők csinálják, én nem, engem már nem. Szerettem csinálni, jó volt. Jó volt, de csináltunk pár másfél évet voltam benne, elég is volt, jó volt, barátság megmaradt, mai napig beszélünk, ők csinálják a magam dolgát, én is csinálom a magam dolgát, de nekem már nem nagyon van erre időm, sőt, inkább nincs. Nem fér bele. Már neked a Mistagog, 2-es az már ugye lassan aktuális lenne. Igen, az is lesz. Bővebben egy kicsit? Hát, hogy a tagok megvannak, riffek, mindenféle zenék megvannak, de mint engem is rendre azért nem lesz ez egy ilyen 1-2 hónapos cucc. Szerintem még 2-3 év biztos beletelik mire az. Fasz. Nem, de jövő tavasszal gondoltam azt az egészet. Tehát addigra meg tudjuk csinálni, mert Tanátosz teljesen eltűnt, tehát így mondta is nekem, hogy lehet, hogy a zenéléssel is felhagy. Én nem nagyon sajnálok, meg sokszor megírta, hogy jön hozzám, mert sokat volt nálam, aztán mégse. Hát mindegy, ettől függetlenül én nem tudok semmi negatívot mondani róla, a legjobb arc, az egyik legjobb arc a világon. Rengeteget volt nálam, dumáltunk, piáltunk, megcsináltuk a zenéket, meg mindenféle szar. És de ő most úgy döntött, hogy ennyi volt. Tehát a Spirolosznak, meg mindenféle más zenei pályafutásának azt mondta, hogy ennyi volt. Hát mondom, akkor bazd meg. De hát
Tehát akkor ezzel azt akarom mondani, hogy ő nem lesz benne. Értem. De lesz folytatás. Azért mondjuk el, hogy azért majd a november 12-i koncert Feltűnik? kapcsán valamilyen szinten föl fog tűnni, fog ami még tűnni. szerintem ne lőjük el a poént, hogy Nem minden föl fog tűnni, de és meg fogjuk csinálni. Tehát a Kókos, meg ugye Ferenc, meg ezekkel fogom megcsinálni majd az újat, de mondom, tavasszal tervezem. Emellett van más tervem is, amit majd akkor, ha már lesz valami kézenfogható, meg egy most kerestek ketten, 2 zenekar is, hogy énekelnék egy számot. Hát mondom, ja, csak azért mondom, hogy hallgassam a zenét, egész jó volt, aztán most már még ez is van. Tehát, hogy még 2 számot föl fogok nyomni egy-egy zenekarnak. Egész jó. Jó, kíváncsian várjuk. Én is. A lemezeiteket a Klár stúdióba veszitek fel, és Mindig. hogyha jól gondolom, itt mögöttetek a Hát, keverőpult, itt készülnek a mesterművek. Mit kell erről tudnunk erről a stúdióról? Ugye készült már rajtatok kívül másnak is hanganyaga. Persze. Agóni például. vagy a Niedergang, vagy a Kolpok, Persze. a Révenstét. Amik úgy szerintünk faszák. Így a magyar underground. Tehát elég nem nagyon jó. Hát a semmi, hát csinálom, jönnek a barátokat, fölveszünk, meg hát mást is egyébként, ez úgy működik, mint stúdió, tehát bárki jön, nagyjából bárki, felveszünk, Persze. próbaterem. Önnek ide próbálni Beatles-t is, tehát most nem az a lényeg, csak annyi. De általában a cimboráknak a cuccait veszünk. Azok általában itt készül. Ja. És nem is Igen, fejezd be csak. és nem is fordult elő soha, hogy nekem ott valaki más se tud, nem is ismer minket, mert mindenféle szár, hogy eldügyi hangmérnök, és akkor elkezd nekem magyarázni, hogy mit, hogy kéne csinálni. Tehát ez már a demótól, én már ezt elleneztem, tehát a demót is már mi vettünk fel. Tehát, hogy ne nyúljon, tehát hogy nem kell ide senkiféle ilyen ismeretlen ostoba arc, hogy jó, de most nem ledebrelálni akarom a hangmérnököket, csak mi tudjuk, mit szeretnénk, és Nyilván nem is kell egy saját napot elbeszélni erről, meg 3 hétig ott lenni egy stúdióban, hogy jaj, de jó lesz 3 hétig, mi a fasz csinálsz 3 hétig? Tehát Mondjuk ez nem most értem. a hegyek felett Ezt nem értem. 3,5 évig készült. Nem az a keverés. Tehát, hogy Hát az egy más dolog. az más, hogy meddig készül el, tehát egy keverésben, hogy ott vagyok benne a stúdióban mondjuk 3 hétig. Miért? Tehát, bazd meg, nem értem. Tehát, nem mindegy, ez is így fog folytatódni, meg mindenféle más, ahogy eddig volt. Tehát nem lesz semmiféle változás, mert nem szeretem a változást. Idén már 20 évesek vagytok. Igen. Ez ugye elég szép idő itt a hazai szintéren. Hogy látjátok a hazai Black Death Metal szintenet? Követitek-e a mai zenekarokat? Mi a véleményetek erről? Annyira követem, amik a cimborák csinálnak, tehát, hogy tehát egy Purulent 5-ös, tehát a Kolp 5-ös, tehát ezek nagyon jók. Szegedi Azt akartam. vonal. Köszönöm, a szegedi vonal is kurva jó, de már mondtam a Albertnek, hogy ez egy kicsit sok lesz szerintem neki is. Kicsit visszább kéne venni. Igen. De ő is utána bevallotta, hogy már azt se tudja, hol a faszba áll, mert annyira sok mindenfelé figyel. Aztán, de amúgy jó, mert én bírom őket, meg jó arcok, meg próbálkoznak, te kurva jók, szerintem jókat csinálnak. Jó, nem kéne erőltetni, az vicc volt. De mit akarok mondani, hogy én szerintem jó zenészek, egy kicsit szűkebbre kéne fogni az egészet, ennyit a szegediekről, marha jó fejek. Őket ismerem, meg jó zenészek, akkor én mondom a Kolpot mondtam, a Purulentet mondtam, van még a Kill With Hate, Gyémánt Krisztiánnal, az is szerintem jó, ő is egy régi harcos, szerintem teljesen fasz a zene, és nagyon konkrétan nálam ennyire be is zárult, mert akiket felsoroltam, azok marha régi nyomják, jó ott a Nigger is, ők is jók, de... Eldöntod. Eldöntod? Nem, arra... Van még egy-két zene, Nem, tehát tényleg a Heldentod, nekik is fogok nyomni egy számot. Tehát így a Heldentod, tehát egy nagyon szűk kör, akit én szerintem érdemes így preferálni.
de rengeteg, én szerintem nem rengeteg, sokszor is van. Tehát, hogy nem kéne. Hát inkább a szar van szerintem. Hát túlnyomó. Hozzám ugye járnak többen itt próbálni felvételeket csinálni, akármi. Van egy-két kiemelkedő, ami nekem úgy tetszik. Én az új zenéket nem nagyon tudom meghallgatni. Hát nem mert ja, teljesen kellemetlen. Akkoriban ezeken nőttem fel, ezek tetszenek, nem tudok nyitni. Ez egy modern hangzás, meg tudod, ilyen trigger dob, meg nem tudom mi. De van egy-két jó, és főleg thrash metal vonalban, Green Hell és a Zsarnok szerintem egyébként teljesen fasz a zenekar. Igen, bocsánat, igen, a Zsarnok az 5-ös. A Black Death-be pedig az Age of Agony tudnám én mondani, ami jó. Igen, Age of Agony. A Nigger, tudja? Nigger, igen. A Corp, Virulent. Ja. Bocsánat, de nem csak azért, mert őket ismerjük, hanem tényleg fasza is a zene. Tehát ezt így szerintem más is megmondja. Most nem azért, mert most ő a haverom, és akkor marha jó zenét, nem marul meg. Nem, hanem... Az tény, hogy egyébként egy baráti társaság. De a baráti társaság, de kurva jó zene. A Coop is, a Pure is, a Nigger is, a Helden is. Nyilván nem említenétek meg őket, hogyha nem tetszene az, amit csinál. Persze, szerintem tök faszák ők. Teljesen jó. Hát a mások nem tudom ezt elmondani, mert próbálom, az ember meghallgatja, nem nagyon sikerül egy számos elég hallgatlom, tehát itt ki is térnék, vannak ezek a bankrabló fizurával, meg felépítésre rendelkező migla, meg ezek. Igen. Tehát tőlük például nem tudtam meghallgatni egy számot egy percig se. Tehát nem értem, hogy például miért ajnározzák annyira őket, hogy mennyire faszat. Szerintem nem faszat. A Migla egyébként teltházat csinált most. Az lehet. Hát de azért, mert tehát szerintem Cindy Crawford is teltházat csinált. Nyilván ez a teltház... Jó, persze, a fiataloknak kell valamit, csak tudod, te is már olyan idősebb vagy. Igen. Nekünk azért más volt mondjuk a 80-as, 90-es években mondjuk, hogy megszerezni egy zenét, mint ez, hogy a picsád alá van tolva minden gyakorlatilag. És igen, ebben a teltházban... Ezer zenekar van, feleslegesen, nem tudsz újat mutatni, érted? Nagy adag divat... A divat, meg egy kimondhatatlan név, meg egy ilyen kibaszott kendőkkel a pofám előtt. Én szerintem nem jó. És ezt mondtam is a szegedi vonalnak is, hogy lehet, hogy ezt el kéne hagyni, mert én szerintem nem egy jó vonal. De mindegy, hát ők tudják, biztos, hogy jó megy nekik, persze, tehát engem régebben érdekel, de most már annyira nem, csak így el szoktam mondani, velük beszélgetek, és elmondom a véleményemet, de szerintem amúgy jó zenészek teljesen Alberték. Meg vannak ezek a Death Card, meg ezek tudjuk, akik jönnek ilyen mindenféle ilyen hülyeségekbe, színpadra. Hát én egyszer Prágába végignéztem, teljesen nagy pénzkirdobás volt. Soha többet nem megyek. Death Card, igen, nem megyek soha többet ilyenre. Hát kíváncsiságból jó volt, hogy tudjak ugatni. Tehát, de csak azért, de nem azt, hogy kíváncsi voltam, de nem fog meg. Tehát egy riff nem fog meg. Tehát például egy régi zenekaroknál volt valami szellem mögötte. Én tehát se a Miglánál nem látom ezt. Most nem vannak, hogy Migla meg ez szart, vagy nem tudom, hogy hívják ezeket, hogy így nem látok mögötte semmit, nem is érzek semmit, hanem hogy kijönnek, eljátszok, elmennek. Az. Tehát nem érzek semmit mögötte. Ami az új vonal, ez a Grift, meg a Lick. Tehát ezek, itt igen, lehet érezni. Tehát, hogy így nem egy ilyen egyszerű srácok, tudod, hogy kijövünk, és akkor marra kemények vagyunk, meg ilyenek. De ez a Lick, meg ez a Grift, meg a Szajva például, tehát ami új vonal. Tehát nekem is fura, mert tudod, hogy miket szeretek, de őket nagyon-nagyon szeretem. Tehát így meghallgatom, és én érzem rajtuk, hogy ezt így komolyan gondolják. A Vérzivatart még elfejtettük egyébként. Hát azt nem is akartam mondani. De igen, a Vérzivatar, tehát ők is nagyon jó. Ők is olyan ritkák, olyan gyorsan dolgoznak mindig. Ja. De amúgy konkrétan ennyit tudok elmondani így a magyar vonalról. Meg most elmondtam ezt a mostanit is, amit szeretek. Köszönöm szépen. Lesz-e jövőre új nagy lemez? Hogy látjátok, meg alakulnak az új számok? 5 szám van meg, 5 nóta kész van. És az érdekelne, hogy ugye a te részed a zene, a te részed a dalszöveg, honnan szereztek inspirációt? Miközben készül ennyi idő után?
Hát figyelj! Jó, de szart. Igen. Nem, mert nekem idő kell. Tehát én nem tudnék évente csinálni anyagot. Például nem tudnék évente szöveget csinálni. Mert itt maradtál, ezt azonnal írd meg, mert jövőre kell december 8-án itt legyen. Nyilván, hát persze. Nem tudom, nem hiszem, hogy lehet csúnyán beszélni, de most azt mondom. Lehet, mindent lehet. Hát akkor szarjál szöget, anyád picsája. Nem lesz, majd lesz. 2 időpontot is tudok mondani, előbb vagy utóbb. De meg lesz. Teljesen ösztönösen álltok neki a lemez felvétel. Máshogy nem megy. Máshogy nem, ez mindig így volt. Ez nagyon lényeges. Ez nem úgy volt, soha nem erőltettük. Hogy szerintem Persze. a black metal egy ösztönzene. Az. Tehát nem lehet ezt kimatekozni. Mert amúgy kuka. Hogy Lásd Immortal, meg mindenféle szatirika, meg ilyenek, Akár már. elfosódtak, ilyen terror. Én úgy érzem, nekem vannak inspirációim innen-onnan, de valamikor nem megy. Tehát én szeretném megírni még ezt a 3 nótát, ami hátra van, a fejemben nagyjából megvan. Sőt, gyakorlatilag 15 nóta megvan az új lemezben, de kidobáltuk őket, vagy kidobáltam nem jó, őket, meg mert ilyenek. szarok. De hát, így próbálom a legjobbat, tudod. Hogy mondjam neked, tudod, az a baj, hogy mindent eljátszottak, és szeretnél még vele rakni valami pluszt. Ne legyen gicses, ne legyen másolat, és ne legyen És az ez a plusz, nyomorú. hogyha nem találod meg, akkor inkább hagyjuk a picsába. Persze. Akkor várjunk vele. Persze. Például a hegyek felettem is azt elvileg az már mikor jött ki a hegyek felettem? 2 éve, nem? 3. A 3 éve. 3. Na hát az kijött már, kijelhetett volna 5 vagy 6 évvel ezelőtt is, meg kész volt a lemez. Persze. De a felvételre nem éreztünk valami inspirációt, hogy most ezt meg kell csinálni. Ráérünk, hát nem hajtott határért, Igen, majd kész persze. lesz. Hú, van még karácsony. Ha közben meghal valamelyikünk, akkor legalább is lesz az a kurva. Közel rá az esély, de... Mert aki reggel úgy kell folyni, nem fáj semmije, az halott. De mit akarok mondani, hogy ez így szerintem ilyen december-januárban meg lesz. Szerintem meg lesz, igen. Idén fölvesszük, tehát Akkor jövőre. jövőre megjelenik. Hát ez már a Calgernek, a Neverheadnek a úgymond gondja, amire annyira nem gond szerintem. De télen fölvesszük a télanyagot. Nagyon szépen köszönöm. Hát szerintem szívesen. amire kíváncsi voltam, az elhangzott. Hát én még elmondanék bármit, majd kamerán kívül. Köszönöm szépen, srácok, hogy beengedtetek ide minket. De mi köszönjük, hogy eljöttetek innen a francból. Nagyon messziről. Várjuk az új nagy lemezt. Üdv Debrecennek. Szevasztok. Sziasztok! 2016. augusztus 12 és 13 között kerül megrendezésre a 8. Inner Awakening Fesztivál, ahol az igazi Total Underground Black Metal zenekaroké a főszerep. A korábban szegedi székhelyű buli idén már a fővárosba költözik, ahol is a Supersonic, azaz a kék és vörös lyukat helyett a fesztiválnak. Mint minden évben, így most is a hazai bandák mellett nemzetközi hordák is színesítik a programot. Az első éjjel a Cell Propast, az új-zélandi Bellicist és a német Chaos Invocation mellett hazai résztől a Dunkelheit és a Niedergang lép fel. A második éjszaka pedig a hazai támogatást az OSZ és a Lepra biztosítja, a finn The Whirring Star, az új-zélandi Varsásket és a görög Thai Dark and Shade előtt. Belépőjegyek még korlátozott példányban kaphatók. Minden fontos infót megtaláltok a fesztivál Facebook eseményénél. Cystic Dysentery egy technical death metal zenekar a floridai Jacksonville-ből. Eddig 2 albumuk jelent meg a Force to Fed kiadó istállójában. Jelenleg azon dolgoznak, hogy a banda hamarosan ismét koncertképes legyen, és kiadják harmadik lemezüket is. Headcrusher Underground Music Magazine. Kelet-Magyarország meghatározó fesztiválja, azaz a Full of Finger mellé a tavalyi évben becsatlakozott
a Blackened Mysticism Fesztivál, mely idén szeptember 10-én már második alkalommal jelentkezik a Debreceni Kaptár Klubban. A házigazda Black Metal Undertale mellett fellép egy lemezbemutató koncert erejéig a német Blackened Death Metal stílusú Morgon, a román és magyar tagokkal felálló thrash metalban tudozó Order, illetve a hazai részről a Funeral Grind stílusú Gold Rover. További fellépők még szervezés alatt a fesztivál Facebook oldalán folyamatosan megtalálhattok minden információt. Electrocution 1993-ban érte el az egyik legkeresettebb death metal album kultikus státuszát az Inside the Unreal című lemezükért. A bandát 1990-ben az énekes-gitáros Mick alapította. A zenekar néhány kisebb változáson ment keresztül, mielőtt kialakult legismertebb felállásuk. 1991-ben és 92-ben 2 demolemezt készítettek, ami az impresszív zenei világuk és dalírási készségeik miatt különböztette meg őket. Második demójuk, a The Real Doom, a Rosemary Recordsnál hozott nekik egy lemezszerződést is. Itt került kiadásra a debütáló albumuk, az Inside the Unreal 1993 tavaszán. Az album hatalmas nagy sikert hozott és felfordulást a zenekar körül, egyre csak nőtt emlékezetes koncertjeik száma olyan zenekarokkal, mint a Dead, Carcass, Benediction és Motorhead. 1995-ben a zenekar egy experimentálisabb stílusra váltott. Néhány tagcsere és egy rövidebb Egyesült Államokbeli kitérő után a banda úgy döntött, hogy 1997-ben feloszlanak, csak hónapokkal azelőtt, hogy a gitáros Alex kiválasztották a Sepultura egy stúdió meghallgatására. Az Inside the Unreal 20. évfordulója alkalmából a zenekar tagjai úgy döntöttek, hogy ismét összeállnak és dolgozni kezdenek az új lemezükön, amit az Aural Music Records gondozásában jelentettek meg. Ezzel a zenekar ismét visszatért a death metal vérkeringésébe. Nemrég újra Magyarországon lépett fel a speed thrash metal legenda SDI zenekar. A főváros után a Debreceni Kaptár Klubban léptek fel, és adtak frenetikus koncertet. A bulit megelőzően a zenekar vezetőjével, Reinhard Kruzéval beszélgetett a Headcrusher stábja.
a debreceni kaptár előtt, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy egy igazi legenda áll mellettem, mégpedig Reinhard Kruse, az SDI basszusgitáros alapítótagja, és egyben frontembere. Tőle fogok kérdezni egy pár dolgot. Lássuk hát. Okay, so first question is, how was the last night show? Did you enjoy that, to be in Budapest again after several years? Yeah, I enjoyed it very much because the people went completely nuts. There was a kind of small club, but they tried to do a mosh pit. It was kind of funny, and we had a really good time there. It was good to. It was kind of feeling home. So it was really good show. Okay, thank you. So my second question is, what was the main reason to reunite the band again after so many years? The main or most important reason was I got real sick in 2013, and I had to remind what I wanted to do in my life, because I turned 53 the day before, and yeah, it's not so much time. So I tried to practice riding the motorbike, and so I remembered what was the things that I liked the most, and one of the things was to do SDI again, and so Ralph and me, the drummer, we are close friends, and we played in another band which made German rock music, and we had a break for a time, for 1 or 2 years, because of business professional reasons, and then I just phoned Ralph, hey, what's up with SDI? And he sent me a video, because he rented a rehearsal room, didn't tell me about it, and he was practicing. Not kind of stuff or any pop songs or something, but SDI songs. So, I thought that's a good thing. And then the hard thing was to find Rage, because he's stuck in the 90s, you know. He's got no internet, he's got no telephone, he's got nothing. So, but I knew his son was working in a musical store in Osnabrück, my hometown, and I asked him, and he made the contact, and then we joined together. That's it. Oh, I'm so happy to hear stories like that. And I'm so glad you're reunited again. But it's been a long time since your last time show in Budapest. Do you remember that? Yeah, of course. It was a big show in Petőfi Csarnok, which is gone, sadly, I heard. And it was 26 years ago. Nearly a lifetime. So I wasn't even born. Yeah. So this is we had very good remembrance of that. We've played in Miskolc, in Zalaegerszeg, and in Pécs, and it was always really good shows. People went completely nuts, and so it was. Of course, the crowd was not that big, but it was the same feeling yesterday, and I'm very glad that we made the decision to come back again here. But not so many years after that show, you sadly split up. Can you please tell me about that era between the, reunited and the split up? Could you please tell me about the time? Okay. So in every life you have to make decisions, whether what you wanted to do with the rest of your life, especially when you're in your 20s and you plan to raise a family or something. You have to have a job that pays it. And to pay the rent, I had to think about making music with SDI, and sadly, it doesn't fit, you know. And then the second reason was, in the beginning of the 90s, heavy metal wasn't that popular anymore. There was these bands like Nirvana and stuff that were far more played in the radio stations and something. And so there was no way to do SDI anymore on that level with a professional goal. So I concentrated on my other projects and left this thing as it was.
until 2014. So that's the reason why SDI split up. The actual reason or the actual moment was after the Czech tour in 1991, when our drummer Christoph at that time and Rage, they didn't work together very well because of some reasons that are in the character of Rage. That's another story. But you had to gather a new lineup and all this stuff. And in this situation, it didn't make sense. But in the 80s and 90s, when your records came out, you were one of the biggest and most loved bands in Hungary. But you were... Do you think you were as big, for example, in Germany as in the eastern part of Europe? No, we weren't. That's the point is that we made shows up to 500, 600 people at the maximum in Germany, and the shows in Hungary or in Czech Republic or in Slovakia were far bigger. We've sold out the Petit Frčánek. I don't know how many people there were, but far more than 500. So we were much bigger in the eastern countries, and it has got something to do, of course, with the Iron Curtain and freedom and all the stuff. I don't know why other bands didn't manage that they were more popular, but we wasn't, luckily. So I don't mind anymore. That's it, you know, and I'm very glad about it. Okay, I'm happy to hear that. Okay, so, and what do you think, what was the main reason that you were among the biggest bands here? I think the main reason is your lyrics, maybe, because you sing about everyday stuff and average things, you know. Yeah, you know, I love to make lyrics about my life, about the life of the people I know, and I'm not about a Scottish wanderer in the 7th century, you know. There, of course, maybe somebody is interested in that, but not me. So I thought about what I wanted to do. I wanted to make music. I wanted to have sex. I wanted to have a good time, and that's and of course about problems I know and that I was interested in, and as you see the lyrics changed a bit from the first to the third LP because I grew up. And there were other things that were interested me, and I think maybe that's the reason the people liked the SDI songs more than others. And there is a certain punk attitude especially in the first LP, but also in the Sign of the Wicked album, and that makes it easier to get into it
even if you are not into heavy metal. You know, and I think some of the spectators had the feeling this was the SDI music. It's nearer to me than, for instance, Gravedigger or somebody. Nothing against Gravedigger, but it's kind of complicated to follow it. You have to deal with it, you know. And SDI, you just listen, hey, party. Okay. Like Twisted Sister or something. Okay, let's talk about other stuff. Something personal, if you don't mind. If I'm right, you work as a graphic. Yeah. And why have you chosen this? Because why does anybody choose his business? I tried it and it worked out, and it makes fun. And I can work from my home. I've got a home office and can do everything I wanted to do. I've got 2 other bands, cover bands, and it's always kind of tricky when you've got a job from 9 to 5 to get the freedom to go to Budapest or somewhere in the middle of the week. So that's not a problem when you work on your own. I've got no assistant or something. It's just me and my office, and that's fine. Yeah. Okay, and what kind of works you have? You have something involved with art? Sometimes, but mostly it's just the normal thing. I've joining newspapers together and something like this, doing some Photoshop work and all this. What a normal graphic does. Okay. Nothing special. But I bet you have a favorite color, for example. Of course I do, yeah. And what is that? That's a very deep purple. Yeah. Great answer. Yeah. That's it. It's this Bordeaux red with slightly more blue in it. That's my favorite color. Yeah. Okay. Back to music. What was your biggest show in your life when you were in the audience? In the audience. Oh, I happened to see Robbie Williams once. There were 90,000 people. So it wasn't the most impressive show, but it was the biggest. Well, as a spectator, the biggest show we did as a band was in the Czech Republic in the beginning of the 1991, and sadly it was the last tour. But that was the biggest. There was constantly above 1,000 people. I think in Ostrava there were about 2,500 people. So it was really big. But after that we split up. So it doesn't have to do with success in every case when a band splits up. In this time it was more for personal reasons. And because of the future, if you don't have the idea of the future of a band, then it's better to have a break, think about it, maybe do something different, and I did. Okay. 2 weeks ago, if you remember, we talked about some sad things involved with the band. You said maybe you split up again. Can you please tell me about that? Yeah, the reason is that you can't do a reunion tour forever and ever. So, to my mind, it has to be, or it has to be something new within the band. And I think it's a good idea if we take a break, gather some songs, try to find a new record deal to make it as big as it was. Not that you can buy the CD in one country and not in the other. I hate that crap. So we just need some time because we are all working. We have got normal jobs. I work as a graphic. Ralph is a salesman. And Rage does what he does. And so we are quite busy. And that's different from the former times because when you are young and you want to be a rock star, yeah, you do everything and you have the time for it. But when you've got a family, you've got a job, and you've grown up, there are thousands of little things you have to think about, and it needs some time if you want to do it properly. And I wanted to do it properly,
because the people deserve it and the band deserves it. That's it. That's the reason for the break. If we can manage all the things we want to do, we find a record company, gather new songs, good songs, and have a good mood, good feeling about it, it will be another tour, and it will be SDI in, for instance, Hungary in the future. But that depends on how it works. And you see, it's all about fun in this thing. It's not about money anymore, but it was in these old days. And of course, when it's your main business, you put everything in it. But we haven't got the time to put everything into SDI, so we take a break, and then I think about a year that we will have something to present, and then look how it works. And maybe, hopefully, we are back again in Hungary to present some new songs and, of course, the old stuff. Okay. I think the future is bright for you. Oh. You're still one of my favorites, and thanks for the interview. You're welcome. Sinistrari egy 2002-ben Kolumbiában alapított black metal zenekar. A zenekar karakterét az antikrisztusi dalszövegek, az utálat és az okkultizmus adja meg. A Sinistrari nevet egy könyv inspirálta, aminek neve La Biografia del Diabolo, vagyis a gonosz életrajza, ugyanakkor egy démonokkal foglalkozó alak nevére is utal. Első albumuk címe Luz de Luna, ami magyarra fordítva holdfényt jelent. Jelenleg második albumukon dolgoznak.
2016. szeptember 2 és 3 között kerül megrendezésre Párizstól mintegy 30 kilométerre a Torcy-tó partján a Fall of Summer Fesztivál immáron harmadik alkalommal. A kétnaposra nyúló partin fellép a teljesség igénye nélkül a svájci Industrial Black Samuel, a svéd death metal veterán Unleashed, a német party trash Tankard, a kanadai speed metal legenda Exciter, a svéd underground black trash metal az ex-Tormentor gitáros Budai Tamással felálló Niflheim, a görög death metal Dead Congregation, a számolhatatlanul sok vinil kiadvánnyal rendelkező japán black trash Abigail, a brit heavy metal új hullámának egyik jeles képviselője az angol Grim Reaper, és többek között a francia underground black metal Merrimack. A rendezvényre 72 euróért lehet bejutni. További fellépőket és minden egyéb információt megtalálható az esemény honlapján, a fallofsummer.fr oldalon. A 2008 egy éjszakáján alakult kettőtagú depresszív black metal zenekar, akik mindazon emberek nevében tevékenykednek, akik megvetik az emberiséget. Gyakran kalandoznak az elméjük legismeretlenebb mélységeibe, felhozva olyan ötleteket, amik zenéjükben tükrözik az utálatot, depressziót és azt a mocskot, amit életnek hívnak. Az utóbbi időkben itthon is gombamódra szaporodnak a thrash metal csapatok. Az alaszentiváni Fanatic tavaly készítette el másik nagylemezét a Metal Over Die Record cégisze alatt. A zenekar basszusgitáros énekesét, Kuckó Gábort Birtók Bence faggatta a debreceni SDI koncert előtt a miértekről és a hogyanokról. Sziasztok! Itt vagyunk a Debreceni Kaptár Klub backstage helyiségében. Itt szeretném szóra bírni a Zala megyei Fanatic Attack nevű zenekar basszusgitáros frontemberét, Kuckó Gábort. Szervusz Gábor, üdvözöllek a műsorban. Először is arra szeretnélek kérni, hogy egy kicsit mutasd be a zenekar eddigi pályafutását, és akkor a végén térjünk ki szerintem arra is, hogy hogyan jutottatok el a jelenlegi státuszba. Hát először is szeretném üdvözölni a kedves nézőket. Hát a zenekar hogy kezdődött? Ezelőtt 6,5 évvel kitaláltuk, hogy szeretnénk csinálni egy thrash metal zenekart, ugyanezzel a felállással, hogy most vagyunk. Ugye Pőce Ádám gitáros volt, csak akkor még ő énekelt, Plóner Patrik mint dobos, és jó maga mint basszusgitáros. Hát egy eléggé, hogy is mondjam, gányminőségű próbaterembe kezdtük az egészet, meg a hangcuccaink olyanok voltak, hogy körülbelül az összes hangfal be volt szakadva, fűtés nem nagyon volt, és innen eljutottunk, hál' Isten, most már odáig, hogy 2 lemezt sikerült kiadnunk a Metal Over Die-nál, és egyre jobb koncert lehetőségeink vannak, és időközben ugye 2 EP-t és 2 demót is rögzítettünk. Azt tudva lévő, hogy a zenekar tagsága azért párszor megváltozott útközben. Erről mondj nekem kérlek pár szót, meséld el, hogy jutottatok el mégis odáig, hogy még megint trió formációban nyomjátok ezt az egészet. Hát eredetileg egyébként 5 fővel indult volna a zenekar, de már az első próbára csak 3-an jelentünk meg. Így úgy gondoltuk, hogy az a másik 2 tag, aki nem hajlandó eljönni, abba nincs annyi lelkesedés, hogy ezt a zenekart méltóképp tudja csinálni, ezért maradtunk 3-an. Hát mivel a hangzás nem volt elég vastag, úgy gondoltuk, hogy be kéne venni még egy gitárost. Ugye Vattai Péter személyében 2010-ben próbáltuk meg a közös munkát. Nyáron vettük be a zenekarba, télen meg hát elváltak útjaink stílusbeli különbségek miatt, szóval ő ezt a thrash metal műfajt annyira nem tudta átérezni. Mivel semmi gond nincs, ízlés dolga, csak nem fér be egy ilyen zenekarba.
Utána nagyon sokáig trióban nyomtuk, majd ismét jött a gondolat az első Total War Fest után, hogy jó lenne mégiscsak egy gitáros. És hát ott vettük be Németh Pétert, aki egyébként a Monasteris Németh Zoltánnak a fia. És hát Ádám, nagyon jó hangja van Ádámnak, viszont nem jó frontember, és nem is szeret frontemberkedni, így arra döntésre jutottunk, hogy külön énekest szeretnénk magunk mellé, akit Rettegi György személyében találtunk meg. Péterrel időközben megromlott a viszonyunk, így közös megegyezés alapján kiszállt a zenekarból, és nyomtuk tovább 4-esben. Gyurival meg olyan problémák voltak, hogy nem tudta az idejét összeegyeztetni a zenekarral, tehát nem volt olyan szintű haladás, mint ahogy azt mi szerettük volna, és ővele is, hát végül is közös megegyezés alapján a legnagyobb barátságban váltunk el. Jelenleg ott tartunk, hogy ezután vettem ugye át idén januártól az éneket, és most úgy érzem, hogy sikerült egy olyan stabil felállást létrehoznunk, amin nem nagyon szeretnénk mostanában változtatni. A zenekaratok által játszott műfaj az ugye főként a thrash metal, amiben megtalálhatóak death metalos elemek is, illetve egyéb más keményebb műfajoknak a kombinációja, ahogy én észrevettem. De hát ugye a fő vonal az mégis csak a thrash. Azt szeretném kérdezni, hogy annó, amikor elindult a zenekaratok, akkor ez egy tudatos döntés volt, hogy ti thrash metalt szeretnétek játszani, vagy ez idővel forrotta ki magát, vagy ez egy ilyen ösztönös dolog volt-e? Mi eredetileg thrash metalt szerettünk volna játszani mindig is, és nagyon örültem, hogy sikerült Zala megyén belül ilyen fanatikus arcokat szerezni, úgymond magam mellé, vagy hát találtuk meg egész pontosan egymást, és hát így 1-2 év után rájöttünk, hogy igazság szerint teljesen felesleges a zenét korlátok közé szorítani, így kerültek bele akár az elején speed metalosabb elemek, death metalosabb elemek is a zenénkbe, és jelenleg abszolút, már azt sem mondanám, hogy kimondottan thrash metalt játszunk, nyilván az az alapja a zenénknek, mert az áll a legközelebb a szívünkhöz, ez jön szívből, de nem vetünk meg semmit, ami esetleg stílusidegen lenne, de mégis úgy gondoljuk, hogy beleillik a zenénkbe. Értem. Most már azért jó pár éve ott vagytok a színtéren, ami az undergroundot illeti, a hazai undergroundot. Te hogy látod ezt az egész helyzetet? Mennyire van könnyű vagy éppen nehéz dolga mondjuk egy thrash metalt játszó zenekarnak Magyarországon? Hát ez nehéz kérdés igazság szerint. Mindenképpen nehéz dolga van annak, aki olyan műfajt választ, vagy hát olyan műfajt szeretne játszani, ami nem tartozik a mainstreambe. Ugyanis elég sok nehezítő körülmény van abban, hogy az ember egy konkrét idegösszeomlás nélkül tudja a zenekart csinálni. Például okáért nagyon sok klub vagy szervező személyes sértésnek veszi, hogyha azt az alapvető kérést benyújtjuk feléjük, hogy esetleg az üzemanyagunkat állják, vagy ha esetleg messzire megyünk, akkor szállást, ételt, italt. Holott én úgy gondolom, hogy ennek alapnak kéne lenni. Anyagilag kész, gatya. Világos. De boldog ember, de boldog ember. Viszont van egy olyan probléma is, hogy nagyon sok zenekar úgy áll hozzá, hogyha ingyen is, de átszedik az egész országot azért, hogy felléphessenek. Amivel az a probléma, hogy oké, hogy nekik van lehetőség, viszont egy másik szervező, vagy a többi szervező azt fogja mondani, hogy nyilván elhívja azt, aki ingyen megy, és innentől kezdve már kiesik az a szelekció, hogy a minőség alapján válogatják össze a zenekarokat. Mivel nyilván egy gazdasági érdekekről beszélünk koncertszervezés terén a legtöbb esetben. Én most feltenném neked azt a kérdést, hogy melyik volt életed eddigi legjobb koncertje, mint zenész, de hát ugye az a helyzet, hogy a tegnapi este óta mi elég sokat beszélgettünk, és többször említetted nekem, hogy volt egy bizonyos álmod, hogy melyik lenne az a csapat, akivel együtt játszanál, és nekem te azt mondtad, hogy ezt tegnap este megvalósult. Erről kérlek, mesélj nekem egy kicsit. Így van. Hát én azt mondom, hogy gyerekkori kedvencemnek számít az SDI, szóval az a zene, ami alatt én úgymond fiúból férfivé váltam, az a zene nagyon nagy hatással volt rám. És megkérdezték volna 5 évvel ezelőtt,
hogy mit szólnék, ha valaha eljutnék egyáltalán még rajongónként is egy SDI koncertre, én kiröhögtem volna az embert. És tegnap egyszerűen valóra vált az, hogy nem csak eljutottam, de még fel is léphettem velük egy színpadon. Úgy érzem, hogy csak emelte az estének a hangulatát számomra az, hogy az eddigi legsikeresebb koncertünket adtuk, leszámítva mondjuk azt, hogy a dobosunk elég komoly rosszul léttel küzdött, ugyanis az első szám után elég komoly hányinger kapta el, és ennek ellenére nyomta le a bulit nagyon precízen, úgyhogy le a kalappal előtte. Tehát ez is mutatja azt, hogy mennyire gondolják komolyan a srácok ezt a zenekart, úgy érzem. Én nekem nagyon tetszett, amit tegnap láttam. Azt szeretném még tőled kérdezni, hogy gondolkoztok-e a jövőben innentől kezdve bármilyen tagcserén, vagy a formáció megbontásán, bővítésén, vagy úgy érzitek, hogy mostanra ez kiforrotta magát, és ez így a helyes, hogy így menjetek tovább? Én most érzem úgy, hogy kiforrotta magát a zenekar, és hárman olyan szinten összecsiszolódtunk, hogy nem hiszem, hogy lenne bárki, ugye nyilván már csak plusz egy gitáros jöhetne szóba esetleg, aki el tudná kapni azt a fonalat, amit mi képviselünk. Akkor szerintem zárásképpen még mesélj kicsit arról, hogy a zenekari jövőbeli dolgai azok hogy fognak szerinted alakulni, vagy van-e bármilyen tervetek a jövőre nézve, koncertet, lemezt, egyéb kreatív dolgokat illetően? Jövőre nézve? Hát valószínűleg úgy fog kinézni a dolog, hogy a Körmendi Total War Festet mindenképp megtartjuk, és utána koncertek terén kicsit visszább veszünk. Ugye nyilván egészségügyileg Patriknak össze kell szednie magát, meg vannak egyéb nehezítő körülmények is, ugye logisztikai problémák, akkor szervezésbeli problémák sok esetben, ami miatt azt fogom mondani, hogy lényegesen kevesebb koncertet fogunk elvállalni. Tehát szeretnénk biztosra menni, és ha már elmegyünk egy koncertre, jól érezni magunkat, és nem azon idegeskedni, hogy amit megbeszéltünk, akkor állják ki a szavukat a helyszínen, vagy ahogy a sok esetben már történt, nem állják. Viszont az biztos, hogy gőzerővel neki fogunk állni a harmadik lemez számait elkészíteni, a riffek azok már megvannak, már csak komplett számokká kell őket érlelni. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre álltál, és érezd jól magad ma este. Ez volt a harmadik adásunk, köszönjük szépen a figyelmeteket, kövessetek minket a közeljövőben is, és terjesszétek a Headcrusher nevet. Szeptemberben újra itt vagyunk, szevasztok!